Én mindig is azt gondoltam, hogy az ipari robotok bármire képesek. És tényleg csak és kizárólag a képzelet az, ami határt szab ennek. Tehát, hogy amióta én kapcsolatba kerültem az ipari robotokkal, és az ipari robotokkal dolgozom együtt, én mindig is azt mondtam, hogy ezek a robotok bármire képesek. Hogyha kell, akkor szobrot faragnak. Tényleg. Ha kell, akkor a koktélokat kevernek. Bármi lehetséges. Kell hozzá a művész, akinek a tudása ott van, hogy azt a szobrot hogyan kell elkészíteni. A robot, ő csak egy eszköz, amivel könnyebben el tudja készíteni a szobrot. Vagy akár gyorsabban, vagy akár pontosabban. Az embereknek, én úgy gondolom, a mai felgyorsult társadalomban az a lényeg, hogy ha rendelnek valamit, akkor az a lehető leggyorsabban eljusson hozzá. Akár egy nap alatt is. Ezt úgy lehet a legkönnyebben elérni, hogyha maga a logisztikai csarnokokat, magát a logisztikát automatizáljuk a lehető legjobban. Sok szeretettel köszöntöm a KUKA Múlt Jelen Robot podcastjának a hallgatóit. Ebben az adásban az ipari robotika különböző területeiről lesz szó. Mindenről, ami nem az autóipar, és Fekete Csabával fogok beszélgetni. Szia, Csaba! Szia, köszönöm szépen a meghívást! Mindenek előtt arra szeretnélek kérni, hogy mondjál pár szót arról, hogy milyen minőségben dolgozol a KUKA-nál, és mit szoktál csinálni. Én 2017 óta dolgozom a KUKA-nál. Igazából én egy karrierutat jártam be a KUKA-nál, én először szervizesként kezdtem, majd később technikál szupportos lettem, és a mai napig ezzel foglalkozom. Gyakorlatilag a vevőktől egészen az értékesítőinken és a szervizeseinken át bármilyen jellegű technikai kérdésük van, akkor nagyon szívesen segítek nekik annak érdekében, hogy mindenkinek a lehető legjobb legyen. Akkor ezért van az, hogy most is ilyen ügyeletben vagy, és bármikor csöröghet a telefonod az adás alatt? Az a szervizes múltamból fakad, hogy a szervizesek lehetnek 0-24 órában ügyeletesek. Nekem ez még megmaradt, és azért van az, hogy én ezen a héten ügyeletes vagyok, és gyakorlatilag azok a partnereink, akiknek szerződésük van, bármikor hívhatnak egy telefonszámot, ami jelenleg most nálam csörög, ekkor segítek nekik, és hogyha szükséges, akkor ülök az autóba, és megyek hozzájuk, és megoldjuk a problémát. Wow, ez elég jól hangzik. Hát fárasztó is tud azért lenni, mert... Ja, mondjuk az ügyfelek oldaláról hangzik jól, úgy értettem. Az ügyfelek számára persze ez nagyon jó, mert mindig van egy ember, aki felveszi a telefont, és mindig ott lesz valaki, aki segít neki, és hogyha arra van szükség, hogy ki kell menni, akkor a szervizes azonnal beül az autóba, elmegy a vevőhöz, és a lehető legjobban megpróbáljuk megoldani a problémát. Előfordul sajnos az, hogy mondjuk nincsen alkatrészünk, de ekkor sem esünk pánikba, mert akkor rendelünk hozzá alkatrészt, és meg lesz javítva a robot. Tehát gyakorlatilag ezzel áthidaljuk azt, hogy a legnagyobb termelés kiesés legyen a vevőnek. Uh-huh. Viszont most egy kicsit más területekről fogunk beszélni, és nem a szervizes múltadat fogjuk most felhasználni tulajdonképpen ebben a beszélgetésben. Mielőtt belevágnánk, szerettem volna megkérdezni, hogy a szórakoztató ipari területen belül hol vannak olyan területek, ahol előszeretettel használnak robotokat, és mi az, amiről azt gondoltad mondjuk 10 évvel ezelőtt, hogy ez tuti nem, vagy egyáltalán gondolkoztál-e ilyesmi mondjuk 10 évvel ezelőtt, és most mégis találkozol vele, akár színpadon, akár filmekben, akár egy kiállításon. Láttál-e ilyet mostanában, ami téged is lenyűgözött, úgy, hogy szakmabeli vagy? Úgy gondolom, hogy az ipari robotok annyira szélsőségesen felhasználhatóak, hogy gyakorlatilag nem gondoltam soha azt, hogy nem lehetne esetleg vele szobrászkodni, vagy nem lehetne italt keverni vele, vagy rátenni 2 ülést, és gyakorlatilag mint egy hullámvasútként a robot mozogjon, mert a robocoaster erre képes. Én mindig is azt gondoltam, hogy az ipari robotok bármire képesek. És tényleg csak és kizárólag a képzelet az, ami határt szab ennek. Tehát, hogy amióta én
kapcsolatba kerültem az ipari robotokkal, és az ipari robotokkal dolgozom együtt, én mindig is azt mondtam, hogy ezek a robotok bármire képesek. Hogyha kell, akkor szobrot faragnak. Tényleg. Ha kell, akkor a koktélokat kevernek. Bármi lehetséges. Nem csak autógyártás, ugye? Melyik a kedvenc robot koktélod? Ezt most muszáj megkérdeznem. Valami viszkis. Amikor készültem erre az adásra, akkor végeztem egy nagyon pici kutató munkát, azért nem ástam bele magamat az elmúlt 30 év szakirodalmába, de találtam egy-két érdekes cikket az interneten, amiből arra következtettem, hogy wow, tényleg egy csomó olyan alkalmazása van az ipari robotoknak, amiről mondjuk fogalma sincsen annak, aki nem gondol bele, hogy mondjuk filmekben is használják. A 2013-as magyarul Gravitáció, angolul Gravity a címe. Ebben a filmben például arra használtak robotokat, hogy a szereplőket úgy mozgassák, mint hogyha tényleg nem lenne gravitáció, és a kamerákat is úgy mozgatták az arcuk előtt, hogy ezt jól tudják tükrözni. Ehhez ugye azért kellettek robotok, hogy elég precíz legyen a kameramozgás. De nem csak akkor használnak hollywoodi produkciókhoz robotokat, amikor színészeket mozgatnak, ez szerintem egy elég extrém példa, hanem, ahogy te is említetted, szobrokhoz, vagy különböző díszletek előállításához. Most említettél te is egy pár alkalmazást, sőt elárultad azt is, hogy egy viszkis koktélt szívesen fogyasztanál, amit egy robot kikever neked, de ha egyet választhatnál, akkor melyik lenne a kedvenc ilyen különleges robot alkalmazásod, és ha már itt tartunk, akkor ezt be is mutathatnád szerintem egy kicsit a hallgatóknak. Talán az egyik kedvencem, azért, mert ezzel testközelből is találkoztam, mert 2019-ben elhoztuk ide Magyarországra, ez a Robocoaster volt. Ez egy nagyon érdekes élmény annak, aki még nem ült roboton. És úgy gondolom, hogy kevesen ültek eddig roboton. Úgy kell gyakorlatilag elképzelni ezt az egész rendszert, hogy egy robotra fel van szerelve 2 darab ülés, olyan, mint amilyen a hullámvasúton szokott lenni, a Vidám Parkban az ember beleül, és választhat 1-es és 5-ös erősség között, attól függ, hogy mennyire bátor, és ennek függvényében gyakorlatilag a robot olyan sebességgel, olyan mozdulatokkal, olyan forgásokkal szédíti el az embert, aki az ülésben ül, hogy láttam olyat, hogy valaki úgy kelt ki az 5-ös program után, hogy hát én nekem most le kell ülnöm egy székre. Mert ő bátor volt, és azt mondta, hogy jó, akkor én a legnehezebbet akarom, beült az 5-ösbe, és utána mondta, hogy akkor ő most szeretne ide egy kicsit leülni. Ezt nem csodálom. Igen. Az emberek azt gondolják szerintem, hogy az ipari robotok azok nem valók szórakoztatásra, hanem arra való, hogy egy gyárban dolgozzon, összeszereljen, csavarozzon, teszteljen, logisztikázzon, de nem. Tehát, hogy ezek a robotok tényleg, ahogy mondtam is, bármire képesek, és hogyha betartjuk a bizonyos biztonsági előírásokat, és azokat úgy készítjük el ezeket az applikációkat, ami kell ahhoz, hogy ez megfelelően működjön, akkor gyakorlatilag akár el is szédíti az embert, hogyha beleül ebbe az ülésbe. Azt mondtad, hogy bizonyos dolgokat be kell tartani, és hogy úgy kell elkészíteni, hogy ez működjön. Milyen szabályokra gondolsz, vagy milyen szabályozásokat kell figyelembe venni? Mik azok az alapvető dolgok, amiket teljesítenie kell mondjuk egy robotnak, ha hullámvasútat építesz belőle? Ugye a legfontosabb az a biztonságtechnika. Tehát ugye akár egy gyártósorról beszélünk, akár a szórakoztatásról beszélünk, ugye a biztonságtechnika az egyik legfontosabb tényező. Több megoldás is van arra, hogy a robotok megfelelő biztonsággal üzemeljenek. Most itt kitérhetünk akár a preventív karbantartástól kezdve ezekre a tényezőkre is, de úgy gondolom, hogy az egyik legfontosabb, ami a szórakoztatóiparban nagyon fontos, és ezt használják is, ez például a Safe Operation, ami egy Kuka saját termék, aminek az a lényege, hogy az alapbiztonságtechnikai rendszernek egy kiegészítése, ahol meg lehet azt tenni, hogy úgy használunk munkatereket, ahol meg tudjuk adni azt, hogy a robot egy bizonyos helyre nem tud oda menni. És semmilyen körülmények között. Ugye színpadon is használják például színpad
díszleteket mozgat, zenére akár egy robot. És ott is ez nagyon fontos tényező, hogy a robot csak és kizárólag abban a térben mozoghat, abban a 3D térben, ami megvan adva. Így elkerülve az, hogy bármi olyan baleset történjen, még akkor is, hogyha ne adj Isten egy olyan programozási hiba történik, ahol a robotnak ezen túl kéne nyúlnia, de ezt nem teheti meg. Ez a legfontosabb, ez az egyik legfontosabb, a biztonság. Ezen kívül ugye még, ugye, ahogy mondtam, a preventív karbantartás, mert ugye senki nem szeretne fejjel lefelé benne maradni mondjuk az ülésben, mert bármilyen probléma ugye keletkezik, ezért nagyon fontos az, hogy ezeket a preventív karbantartásokat el kell végezni, és nálunk a cégnél erre kifejezett szakemberek vannak, akik csak és kizárólag ők végezhetik el a robokószternek a karbantartását. Tehát egy átlagos szervizes nem végezheti el. De akkor ezt most értsük úgy, hogy vannak azok a különleges extra alkalmazások, amikre külön képeztek ki szakembereket? Így van. Egyébként milyen élmény volt, mert most nagyon lemondóan fogalmaztál. Nem azért, mert maga az élmény rossz, hanem én vagyok egy olyan ember, aki nem bírja a hullámvasutat. Ezért úgy voltam vele, hogy amikor ott volt, hát mondom, ezt ki kell próbálnom. És azért nagyon furcsa élmény az, amikor az ember arra bízza gyakorlatilag, hogy beleül ebbe a székbe, amit ő minden nap javít. És hogy rábízza magát arra, hogy igenis ez most itt forogni fog. Nem lehet összehasonlítani a hullámvasúttal, mert ugye a hullámvasúti kötött pályán ugye mozog folyamatosan, de ez képes arra, hogy mondjuk az embert feje lefelé fordítja, megáll, és mondjuk elkezd vele mozogni. Utána megint megáll, visszafordít téged egyenesbe, és akkor mondjuk föl. Tehát, hogy nagyon-nagyon szélsőségesek a mozdulatok, eléggé szédítő. Akkor egy kicsit elvezzünk ilyen biztonságosabb vizekre, vagy hát gyomor szempontból könnyebben tolerálható vizekre. Milyen más olyan alkalmazások vannak, amiket így szívesen említenél? Említetted a koktélkeverést. Ezekkel az alkalmazásokkal egyébként Magyarországon találkozhatnak az emberek? Kóstolhatnak robot által kevert koktélt? A robot által kevert koktélt, ezt kóstolhatják, mert nekünk van egy úgynevezett bartender applikációnk, amit hát most már sajnos rég, de egy időben nagyon sokat vittünk magunkkal, és akkor az embernek sört csapolt, koktélt kevert. Egy nagyon izgalmas, ezek kollaboratív robotokkal üzemelnek. Gyakorlatilag itt a biztonságtechnika az egy sokkal rugalmasabb szerepet játszik, mivel a kollaboratív robotnak a felépítésének pont az a lényege, hogy emberrel együtt tudjon ugye dolgozni, így gyakorlatilag egy lassú mozdulatokkal a robot kijönti a sört, megkeveri a koktélt, vagy bármit, amit igazából mi leprogramozunk neki, hogy mit szeretnénk, hogy mit csináljon. A másik érdekesség, amivel Magyarországon találkoztam egyetlen egy helyen, van egy úriember, aki szobrokat készít robottal. Ezeket 3D szkennerrel leszkenneli a szobrot, elkészíti a mintát, és utána a robot gyakorlatilag kivési azt a szobrot, amit ő szeretne elkészíteni. Tehát, hogy tényleg a robotok esetében mondhatjuk azt, hogy művészeteknél, szórakoztatóiparban bárhol föl lehet használni őket. Ez akkor mondjuk egy nagyon érdekes kérdést is felvet, és ez annyira nem is ipari kérdés, hanem ez már lehet, hogy egy kicsit ilyen filozófiai irányba viszi el a beszélgetést, hogy az is művészet, ha egy robot készíti el a szobrot, vagy az hol helyezkedik el mondjuk így a művészet skálán? Úgy gondolom, hogy igen, mert ugye a robot önmagától nem tudja elkészíteni. Kell hozzá a művész, akinek a tudása ott van, hogy azt a szobrot hogyan kell elkészíteni. A robot, ő csak egy eszköz, amivel könnyebben el tudja készíteni a szobrot, vagy akár gyorsabban, vagy akár pontosabban. És a művészre mindenféleképpen szükség van ebben a szituációban. Akkor tekinthetünk rá úgy, hogy ez egy másik technika tulajdonképpen, amit így alkalmaz. Így van. Nem a klasszikus módon. Igen. Hanem kicsit máshogy. Most nagyon elmentünk a szórakoztatóipar és a művészetek irányába, viszont egy picit így az ipar felé vissza szeretnélek terelni, mert
ugyan úgy kezdtük a beszélgetést, hogy az autóiparról nem fogunk beszélgetni, de azért szerencsére elég sok más iparág van, ahol alkalmaznak robotokat. Talán onnan indítanék, hogy van-e valamilyen vízválasztó, hogy az autóiparban erre van szükség, és ezt tudják a robotok, és mire van szükség a többi iparágban, ami maradjunk Magyarországon, tehát mondjuk ami Magyarországon jellemző, akár a feldolgozóiparban, vagy a logisztikában, mi az, ami fontos, és mi az, ami meg mondjuk az autóipari megmunkálásokban kimondottan fontos. Van-e itt valami lényegi különbség, amit ki lehet emelni? Igazából talán az egyik legnagyobb különbség az, hogy milyen méretű robotokat használunk. Ugye az autóipar az a nagyobb robotok játékszere, mondjuk így, mivel heggeszteni kell, csavarozni kell, karosszériát kell összeállítani, ott az kell, hogy nagy teherbírású, nagy robotok. Viszont, hogyha mondjuk egy elektronikai iparról beszélünk, ahol tesztelni kell elektronikai eszközöket, oda a kis robotok kis helyre, precízebben, vagy akár tisztateres környezetben, akár gyógyszeriparban, akár az orvostudomány esetében, ahol a kollaboratív robotjainknak van kifejezetten egy orvosi célra fejlesztett változata, vagy az élelmiszeripar esetében, ahol mondjuk logisztikáról beszélünk. Tehát, hogy talán azt mondanám, hogy a vízválasztó az, hogy az autóiparnak az esetek nagy többségében a nagy gépekre van szüksége, míg az ipar többi szegmensében a kisebb, kis helyre telepíthető, más technológiával üzemelő, akár palettázási folyamatokra, tehát hogy a logisztikán belül, vagy öntödében esetleg, ahol arra van szükség, hogy IP67-es robotok legyenek, vagy mosócellák, tehát hogy azt kell tudni, hogy annyira széles a spektrum, ahol a robotikát használják, az ipari robotokat, hogy az autóiparnak gyakorlatilag egy szegmensre van szüksége, míg mindenki más gyakorlatilag használja a többi típusú robotot és a robotcsaládot. Uh-huh. Megemlítettél egy olyan ágazatot, ami szerintem Magyarországon elég fontos, és ez az élelmiszeripar. És hagyományosan az élelmiszeriparban kisebb, vagy inkább lassabb megtérülésről lehet beszélni, hogyha mondjuk egy robotizációs beruházásról van szó. Ezt hogy látjátok, hogy egyébként Magyarországon mennyire hajlandóak az élelmiszeripari vállalatok beruházni automatizációba, robotokba, vagy bármilyen más megoldásba? Nagyon is. Tehát, hogy az élelmiszeriparban nagyon elterjedtek a robotok. Logisztikai feladatokat látnak el, csomagolási feladatokat látnak el. Ugye az élelmiszeriparban én úgy gondolom, hogy az egyik legfontosabb tényező az, hogy érintésmentesen lehessen legyártani azt az adott terméket, ami később a vásárlóhoz kikerül. Ebben a robotika és az automatizáció hatalmas szerepet játszik. Akár hogyha mondjuk arról beszélünk, hogy egy töltőgép sorról, hogyha most az automatizáció oldalról nézzük, de hogyha robotika oldalról nézzük, mondjuk egy konkrét példát veszünk, ahol terméket tálcára helyezve egy palettázó robottal tudják könnyedén pakolni ezeket a termékeket úgy, hogy érintésmentesen a töltőgéptől egészen a raktározásig végig tudják ezt a folyamatot követni. Tehát úgy gondolom, hogy Magyarországon az élelmiszeriparban nagyon elterjedtek az ipari robotok, használják is őket, és nagyon-nagyon jól is használják. Van olyan ágazat, ahol úgy érzed, hogy egy kicsit lemaradtak a vállalatok, vagy ahol szerinted több helye lenne a robotoknak, viszont még nem használják ki őket eléggé? Ez egy nagyon nehéz kérdés, mert én úgy gondolom, hogy nem. Tehát, hogy Magyarországon, hogyha csak a magyar piacot nézzük, akkor nem tudnék egy olyan iparágat mondani, ahol ne ütötte volna már fel a fejét az automatizáció és az ipari robotika, és ne használnák. Nem tudnék most mondani. Ami szerintem fejlődni fog, az a logisztika. Az fejlődni fog mindenféleképpen. AMR-ekkel,
automata targoncák, automata logisztikával, ilyenekkel fejlődni fog. De én úgy gondolom jelenleg, hogy minden olyan iparágban jelen van jelenleg a robotika, ahol erre szükség van. És mitől válik egy ágazat a robotizációra éretté? Tehát mi kell ahhoz, hogy mondjuk akár egy üzem, vagy egy terület végre megérkezzen oda, hogy oké, ez automatizálható? Hát egyrészt a technikai igény. Tehát, hogy az adott termék, az adott gyártási folyamat automatizálható-e. Ez az egyik legfontosabb, hogy jelenleg a piac olyan helyzetben áll, hogy ezt le tudjuk automatizálni. A másik talán az, hogy struktúrálható legyen az adott folyamat, ezt meg tudjuk oldani. Talán még ami fontos lehet, hogy nagy darabszámban elő lehessen állítani. Ugye, mert hogy megvan-e a vevői igény arra a nagy darabszámra, illetve hogy a cég az versenyképes akar-e maradni a piacon. Mert hogyha a nagy darabszámra igénye van, vagy esetleg arra, hogy minél több fajta terméket le tudjon gyártani az adott gyártósoron, akkor ez neki mind-mind-mind alkalmazkodnia kell. Ezért úgy gondolom, hogyha ő versenyképes akar maradni a piacon, akkor neki automatizálnia kell. Én így gondolom. Tehát akkor tulajdonképpen nem arról van szó, hogy érette egy iparág, hanem inkább arról van szó, hogy versenyképesek akarnak-e maradni a szereplők ebben az iparágban. Igen. Én inkább így fogalmaznék, hogy nem érett egy iparág, hanem hogy versenyképes akar-e maradni a piacon ez az iparág. Ezt azért is szerettem volna ezt a gondolatot így továbbvinni, mert ezen keresztül szerintem elérkezünk egy másik olyan területre, amiről még nem beszéltünk, de valószínűleg fontos a robotizáció tekintetében is érinteni. Ez pedig nem más, mint az építőipar, mert ma már lehet hallani arról, hogy moduláris házépítésben is használnak robotokat. Erről tudsz mesélni egy kicsit, hogy erre milyen megoldások vannak, hogyan működik ez egyáltalán, mi köze van ennek a fenntarthatósághoz? Én úgy gondolom, hogy a moduláris házépítés, hogyha ipari robotokat és automatizációt veszünk figyelembe, akkor az egyik legnagyobb előnye, hogy gyakorlatilag egy csarnokban elő tudjuk állítani az adott modulokat, a szobákat, akár a fürdőszobát elő tudják állítani egy adott csarnokban, robotokkal, automatizált technológiával, ahol később kiviszik a megrendelőnek a telekére, és ahol a blokkokból összeépítik. Ugye az egyik nagyon kulcs tényezője, én úgy gondolom ennek az, hogy egyrészt lehet sorozat gyártani, ez meggyorsítja a házépítési folyamatokat, de egyéni igényeket is bármikor ki lehet elégíteni, és a káros anyagok, amik keletkeznek egy házépítése során, ez is gyakorlatilag nagyon lecsökken. Tehát a moduláris házépítésnek, ha ilyen szempontból vesszük, környezeti hatásai is vannak, gazdasági hatásai is vannak, és a vevők is úgy gondolom, hogy olcsóbban tudnak házhoz jutni talán, hogyha moduláris házat építetnek. Hol számítasz arra, hogy a következő 5-10 évben robbanásszerűen meg fog nőni az alkalmazott robotoknak a száma, vagy a robotizáció mértéke? Egyértelműen logisztika. Egyértelműen automatizált logisztikai parkok, robotizált robottargoncákkal, AMR-ekkel, mobil platformokkal. Az embereknek, én úgy gondolom, a mai felgyorsult társadalomban az a lényeg, hogy ha rendelnek valamit, akkor az a lehető leggyorsabban eljusson hozzá. Akár egy nap alatt is. Ezt úgy lehet a legkönnyebben elérni, hogyha maga a logisztikai csarnokokat, magát a logisztikát automatizáljuk a lehető legjobban. És ez szerintem egy olyan iparág, ami szerintem robbanásszerűen fog az elkövetkezendő 5 évben automatizáltá válni. Tudom, hogy mondtad már pár kérdésemre azt, hogy nehéz, de lehet, hogy most kérdeznék még egy nehezet, hogy egyébként ennek a rengeteg robotizációnak és automatizálásnak van hátránya is szerinted? Szerintem nincs. Én őszintén megmondom, hogy szerintem nincs. Akkor se biztonsági, se anyagi szempontból
nem látod ennek így hátrányát, vagy társadalmi szempontból esetleg? Nem. Azért, mert az emberek félnek szerintem valamilyen szinten az automatizációtól, illetve az ipari robotikától. De az ipari robotokat olyan helyzetben használjuk föl, ami veszélyes, monoton, vagy ergonómiailag az emberi szervezetre rossz hatással van. Tehát én úgy gondolom, hogy ahol ipari robotot felhasználunk bármilyen folyamatra, az azért történik meg, mert erre szükség van egy adott eszköz, egy adott termék legyártásához. Ezért én úgy gondolom, hogy ennek nincsenek negatív hatásai. Azért már egész sok olyan alkalmazást is említettél, ahol nem csak gyárakban vagy ipari területen alkalmaznak robotokat, tehát ebből azért arra következtetek, hogy egyre inkább kimennek a gyárakból a robotok. Szóval egyre többet találkoznak velük az emberek. Szerinted ez segít abban, hogy nagyobb legyen az elfogadottságuk? Mindenféleképpen. Én úgy gondolom, hogy az emberek úgy gondolkodnak az ipari robotokkal kapcsolatban, hogy ezek egy zárt cellában, gyártósoron hangosan dolgoznak, heggesztenek, repül a szikra mindenfelé, de nem erről van szó. Az ipari robotokat bármire fel lehet használni, és ahogy beszéltünk már erről, akár szórakoztatóiparban, akár koncerteken, akár tényleg művészetre szobrászkodni, festeni, bármire fel lehet őket. És úgy gondolom, hogy ahogy egyre jobban teret nyer ez az egész, hogy az emberek egyre jobban elfogadják az ipari robotikát. Én úgy gondolom, hogy az emberi társadalomra is ez pozitív hatással van, hogy az emberek is sokkal könnyebben elfogadják az ipari robotokat. Ez mindenféleképpen nagyon jó hatással van. Én úgy gondolom a megítélésére is az ipari robotoknak és az automatizációra egyaránt. Mennyire fog megnőni a szakemberigény? Mert hogyha arra számítunk, hogy egyre több robot lesz, meg egyre nagyobb lesz az automatizáció mértéke, akkor én abból arra következtetek, hogy valószínűleg több ilyen szakemberre is lesz szükség, de közben pedig az is egy trend, hogy egyszerűsödik a programozás, könnyebb a karbantartás, tehát hogy egy csomó más területen pedig egyszerűsödés figyelhető meg, hogy akkor ez milyen arányban van egymással ez a kettő. Én úgy gondolom, hogy ahogy nő az automatizáció, és az, hogy a gyárak egyre automatizáltabban válnak, egyre több gyár van, egyre több robot, egyre nagyobb az automatizáció, persze egyre több szakemberre is van szükség. Az, hogy maga a programozás és a kezelés egyszerűbbé válik, én úgy gondolom, hogy nem feltétlenül a programozás válik egyszerűbbé, hanem a kezelés válik egyszerűbbé. Valamilyen szinten a programozás is egyszerűsödik, ez így van, de ettől függetlenül a szakemberre szükség van, mert nagyon sok olyan plusz valamire oda kell figyelni a robot programozása során, ami nem elég csak ahhoz, hogy a programozási folyamat, amivel elvégzi, az egyszerűbb, hanem akár itt mozgásokról van szó, akár orientációkról van szó, akár az üzembe helyezési folyamatokról, magáról az egész rendszerről, hogyha rendszerben gondolkodunk, akkor kell az, hogy a szakemberek meglegyenek, és a szakemberek ezt tudják is. Azt hiszem, hogy ez egy nagyon jó végszó, hogy szakemberekre már pedig szükség lesz mellette, meg egyre több robotra is, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én köszönöm. Industrial Intelligence.